I want to hear from you. What was your experience? Szeretném hallani a tapasztalataitokat. Just raise your hand if you want to say something. Aki szeretne valamit mondani, emelje fel a kezét. Yes. Ha rám törnek az érzelmek meditáció közben, és egy sírás is jön, el kell nyomnom azt az érzelmet, vagy hagyni kell, hogy elfolyjon? If during meditation intense emotions come to me and I start to cry, should I somehow suppress these emotions, or is it okay? Or Yes, it's okay. You know, it happens sometimes. ez teljesen rendben van, ez időnként előfordul. Especially when we start to deal with the heart chakra. Főképp, hogyha a szívcsakrával foglalkozunk. Because the heart chakra is the place where we experience meditation. Mert a szívcsakra az, ahol a meditációt megtapasztaljuk. But that's also the place where the emotions are stored. De ez az a hely is, ahol az érzelmeink tárolódnak. And sometimes in our lives we have very intense emotions and we bring them inside us. We don't let them out. És az életünkben időnként nagyon erőteljes érzelmek vannak, és ide bezárjuk őket, és nem engedjük ki. So you put them inside your heart and you close it with a lid and you press it down. Tehát betesszük a szívünkbe, és egy fedővel lezárjuk és lenyomjuk. But meditation opens the heart. És a meditáció megnyitja a szívet. And sometimes these emotions come out. És időnként ezek az érzelmek ilyenkor kijönnek. So this is actually a good process. Úgyhogy ez tulajdonképpen egy jó folyamat. Because it purifies the heart. Mert megtisztítja a szívet. It cleans the heart. Kitakarítja. So sometimes these things that have been pushed inside for many years, they finally can go out. Tehát ilyenkor azok a dolgok, amik hosszú évek óta ide belettek nyomva, azok most ki tudnak szabadulni. But once they go away, usually you're free, you feel lighter. De hogyha egyszer kimentek innen, akkor általában felszabadulsz és könnyebbnek érzed magad. And then you can go even deeper in your heart. És akkor még mélyebbre mehetsz a szívedbe. So this is the process of purification that we all have to go through in a spiritual life. Tehát ez egy ilyen tisztulási folyamat, amin mindannyiunknak keresztül kell menni a spirituális életben. But the good thing is that you don't have to think too much about that. It happens naturally, it happens spontaneously. De a jó dolog az, hogy ezzel nem nagyon kell gondolkodnod, mert ez természetes módon magától megtörténik. So if you have to cry, don't worry, just cry. Úgyhogy ha úgy érzed, hogy sírnod kell, ne aggódjál, sírj nyugodtan. But this won't be happening a lot. Just in the beginning it happens and you feel that will become easier afterwards. De ez nem olyan sokszor fog történni, inkább csak az első időben, és aztán érezni fogod, hogy könnyedebb leszel. Sri Chinmoy said in the end there are only two kinds of tears that are important for us. Sri Chinmoy azt mondta, hogy végül kétféle könyv lesz, ami fontos lesz számunkra. And all the tears fall in two categories. És minden könyv két kategóriába sorolható. One is tears of sorrow. Az egyik a bánatnak a könnyei. And we don't need that kind of tears. És ezeket a fajta könnyekre, ezekre nincs szükségünk. The second is tears of gratitude. A másik pedig a hála könnyei. And those are very good. Azok viszont nagyon jók. So if you feel tremendous gratitude, sometimes tears comes down. Úgyhogy amikor nagyon nagy hálát érzel, akkor is van, hogy elkezdenek folyni a könnyei. And this is very good. És az nagyon jó. So that's good. I'm happy you asked the question. Anyone else has an experience who wants to share? Köszönöm, hogy megkérdezted ezt a kérdést. Van-e valakinek olyan tapasztalata, amit szeretne velünk megosztani? Do you feel the meditation is becoming a little easier? Úgy érzitek, hogy egy kicsit könnyebbé válik közben a meditáció? Tehát, hogy könnyebb most, mint az Some első people are doing this, some people are doing this. I know it's different for every person.
Tudom, hogy mindenkinek más. But the most important thing is one of the things that Sri Chinmoy used to tell us: never give up. De a legfontosabb dolog, amit többek között mondott Sri Chinmoy is, hogy soha ne adjátok fel. The spiritual journey is like following along a very long road. A spirituális utazás az olyan, hogy mintha egy nagyon-nagyon hosszú úton mennénk végig. And you know, at the end of the road is the destination. És tudjátok, hogy az út végén ott van az úti cél. And we all have the same destination. És mindannyiunknak ugyanaz az úti célunk. Which is to feel perfection inside our lives. Ez pedig az, hogy tökéletességet érezzünk az életünkben. And as long as we keep walking along this road, we're getting closer to that destination. És mindaddig, amíg haladunk tovább ezen az úton, addig egyre közelebb jutunk ehhez a célhoz. It doesn't matter if you're going too fast or slow, as long as we keep walking, we will reach the destination. És nem számít, hogy nagyon gyorsan haladsz, vagy igazán lassan. Ha mész, akkor el fogod érni az úti célt. So keep that in mind, never give up. The moment you start your spiritual journey, don't stop, keep going. Tehát ezt ne felejtsétek el, sose hagyjátok föl. Ha elkezdtétek a spirituális utazást, akkor menjetek egyre tovább és tovább. Great, so today we have a few things to cover. Mai napra is van néhány dolog, amiről szó lesz. And a new meditation exercise. És egy új meditációs gyakorlat. So actually I'd like to start with the exercise. Úgyhogy a gyakorlattal szeretném kezdeni. So we learned basically two different ways of meditation. Két különböző meditációt tanulunk. One is by visualizing something. Az egyik a vizualizációval. We learned the meditation on the heart, where you visualize the candle flame inside the heart. Tanultuk ezt a gyakorlatot, amikor a szívben elképzeljük a gyertyalángot. And then we learn the concentration, when you keep your eyes open and you look at something very small. És tanultuk a koncentrációt, amikor nyitva tartjuk a szemünket, és valami nagyon apró dologra nézünk. And they are very effective, both of those exercises. És mindegyik gyakorlat nagyon-nagyon hatékony. But now we're going to learn a new approach, a new technique. De ma egy új megközelítést, egy új technikát fogunk megismerni. Which you also do with the eyes open. Amit szintén nyitott szemmel végzünk. But before I go into the technique, there are a couple more little tricks that can make meditation easier. De mielőtt belekezdenénk a gyakorlatba, erről még néhány trükköt, ami segíthet abban, hogy a meditáción könnyebb legyen. One of the problems when we learn meditation is that the mind is very active. The mind doesn't like to be quiet. Az egyik probléma, amikor meditálni tanulunk, hogy az elménk nagyon aktív, az elménk nem szeret csendben maradni. I don't know if you have that problem, but I do have this problem. Nem tudom, hogy nektek van-e ilyen problémátok, de nekem van. Sometimes I sit down to meditate and my mind says, hey, I'm here. Ahogy leülök meditálni, és az elmém azt mondja, itt vagyok. Let's play, let's do something together. Játszunk, csináljunk valamit együtt. And I say, no, this is not the time. Én meg azt mondom, nem, most nem ennek olyan az ideje. And then the mind gets very upset. I say, oh yes, I'm going to show you who's the boss. You're not the boss, I am the boss. És akkor az elme megharagszik, és azt mondja, nem, majd én megmutatom neked, hogy ki a főnök, én vagyok a főnök. So there's this fighting. I'm sometimes fighting with my mind quite a lot. Úgyhogy időnként harcolok az elmémmel, igazából elég sokat. But then I learned this trick from Sri Chinmoy, which is very, very easy and very good. De aztán megtanultam ezt a trükköt Sri Chinmoytól, ami nagyon egyszerű és nagyon jól működik. The moment you're concentrating, instead of using your mind to concentrate, you use your heart to concentrate. Amikor koncentrálunk, ahelyett, hogy az elménket használnánk a koncentrációra, a szívünket használjuk. So how does this work? Hogy működik ez?
you visualize that all the power of your concentration doesn't happen here, doesn't happen in your mind. Elképzeljük, hogy a koncentrációnknak minden ereje az nem itt az elmében, a fejben történik, but the concentration starts inside your heart. hanem a szívünkben kezdődik el a koncentráció. The power of concentration lives in the heart. A koncentrációnak az ereje itt lakozik a szívben. And then imagine like a water fountain, you know, where the water goes up. És akkor elképzelünk egy szökőkutat, amiben fölszökel a víz. The concentration power rises up from the heart chakra. A koncentráció ereje fölemelkedik a szívcsakrából. And goes all the way to the third eye. So it rises up and leaves your body to the third eye. És végighalad, és a harmadik szemen keresztül hagyja el a testünket. So I mentioned that we have two energy channels in the back of our spine, and that's where the concentration power flows up. Ahogy említettem, két energiacsatorna halad a gerincünk hátsó részében, és ezen keresztül jön fel a koncentrációs erő. And then when it leaves your body to the third eye, imagine it's like a laser beam that connects you to the object that you're concentrating at. És amikor a harmadik szemünkön távozik ez a koncentrációs energia, akkor képzeljünk el egy ilyen lézersugarat, ami aztán belép a koncentráción. So you can visualize that light as golden light that rises up and then connects you to the object. Tehát elképzelheted ezt a fényt egy aranyfényként, ami felemelkedik, és aztán behatol a tárgyba. So when you look at the candle flame, that's what happens. The concentration starts here, goes up the spine, and connects you to the candle flame. Tehát amikor a lángra nézek, akkor ez történik. A koncentráció a szívből emelkedik föl, kilép a harmadik szemből, és belép a gyertyába. I know it sounds a little hard to do that, but once you do it, it's actually not that hard. Tudom, hogy ez kicsit nehéznek tűnik, de ha csináljátok, akkor valójában nem lesz nehéz. And after you do it for a few minutes, it will become very natural. You feel the concentration actually starting in your heart. És egy pár percig végzitek ezt a gyakorlatot, akkor igazából már teljesen természetesnek fogjátok érezni. Érzitek, hogy a koncentráció a szívből ered. And this will make your concentration much easier. És ez sokkal könnyebbé fogja tenni a koncentrációtokat. Once you learn to concentrate the heart, you can go on for 20 minutes, for half an hour, and you will be very relaxed. Hogyha megtanultok a szívetekből koncentrálni, akkor könnyedén fogtok tudni 10-20 percet vagy egy fél órát koncentrálni, és közben végig ellazultak maradtok. Sometimes we do that naturally. We don't have to worry. This happens spontaneously. We are using the heart. Néha ez természetesen is megtörténik, nem kell ezen aggódnunk, nem kell foglalkozni vele, a szívünket használjuk. But most people try to meditate using their mind, their head. De a legtöbb ember úgy próbál meditálni, hogy az elméjét, a fejét használja. And then you're using the playground of the mind. The mind will be dancing around and be very happy. És ugye ilyenkor az elmének a játszóterét használjuk, az elme pedig nagyon boldog lesz, és ott fog táncikálni. It will be very hard to stop the mind if you're meditating from here. Nagyon nehéz lesz az elmét leállítani, hogyha itt meditálsz. So it's like a tug of war. You're pulling one end and your mind is pulling on the other end. Olyan lesz, mint a kötélhúzás. Te húzod az egyik végét, az elméd a másikat. And after the meditation, you usually feel very tired. And, oh my God, this was so hard. És a meditáció után általában nagyon fáradtnak fogod érezni magad. Jaj, Istenem, ez nagyon nehéz. And if you're in this tug of war also, sometimes you feel a lot of pressure in your head. És a kötélhúzás során egy nagy feszültség keletkezik a fejedben. And that's why a lot of people stop meditating, because they feel it's impossible to stop the mind. You feel so tired in the end. És pont ez az, ami miatt sokan abba hagyják, hogy meditációval próbálkozzanak,
mert nagyon fárasztó és kimerültek lesznek a végére, és nem tudják megállítani a gondolataikat. So this is a very good trick. Every time you start your meditation, begin by concentrating on the heart, and then you try to concentrate. Úgyhogy ez egy nagyon jó trükk, amikor meditálni kezdesz, akkor mindig azzal kezd, hogy a szívedre koncentrálsz, és utána koncentráljál a szívedből. So this is the first trick. Now let's learn the second trick. Tehát ez az első trükk, és most tudjuk meg a második trükköt. The second trick has to do with what you place your hands, how you position your hands during meditation. A másik trükk pedig, hogy hogyan helyezed a kezedet a meditáció során. We mentioned the heart position, this one, before, or this one. Említettük ezeket a szívhelyzeteket az előző alkalommal, ugye a összetett kezet, meg a ujjaknak a szívletételét. Those are very, very good. Actually, those are the best. Especially this one is the best hand position. Ezek nagyon jó, sőt ezek a legjobb kéztartások, főképp amikor összetesszük a kezünket. I would like to try a few more, so you can also get a feeling of the other positions. Szeretnék még néhányat kipróbálni, hogy lássátok, hogy érezzétek, hogy milyen érzetekben. So let's do this together. It's like a little meditation exercise. Csináljuk ugye egy kis meditációs gyakorlatként ezt a próbát. So the first hand position is when you place your hands with the palms down over your legs. Tehát az első pozitúra az, hogy a tenyerünket lefelé fordítva a térdünkre helyezzük. So now let's just close our eyes and breathe in and out very slowly. Hunjátok le a szemeteket, és lélegezzetek be és ki, nagyon lassan. Okay, this position is very good once you are very restless and you need to calm down. Ez a tartás, ez nagyon jó akkor, hogyha nagyon nyughatatlan vagy, és le kell higgadjál. Usually helps to focus your energy within, to go within if you are restless. Általánosságban segít arra, hogy az energiáidat befelé fókuszál, főleg amikor nyugtalan vagy. So now let's try the second one, and also you have to feel what happens once you hold this position, which is to place the palms facing up over the legs. És akkor most próbáljuk ki a következő tartást, és nézzük meg, hogy ez milyen érzést ad. Itt most a felfele kell fordítani a tenyerünket, és úgy tesszük az ölünkbe a kezünket. This position means openness. You're opening yourself, and this is excellent once you're depressed or sad. Ez a pozíció, ez nyitottságot jelent,
és ez nagyon jó, hogyha szomorú vagy csügget. Now we will do what is called the Buddha position, and some statues of Buddha he's holding this position. Következő, amit Buddha pozíciónak nevezünk. I'll demonstrate, but you have to place one hand on top of the other, and then you connect the thumbs like this. Ahogy a Buddha szobrokon is néha látod, a két tenyeredet egymásba teszed, és összerakod a hüvelykujjaidat. And then you place your hands like that over your lap. És utána a kezedet ebben a pozícióban az öletbe rakod. This position helps you to balance yourself, to center your energy. Ez a kéztartás, ez segít kiegyensúlyozni, középpontba fókuszálni az energiáidat. Sometimes you feel a little unbalanced, and this is very good to create harmony, to create balance inside you. Tehát, hogyha úgy érzed, hogy elveszett a belső egyensúlyod, akkor ez nagyon jó ahhoz, hogy harmóniát teremtsen benned. And now finally we're going to do the heart mudra, which we did before, which is placing your hands like this and placing them right in front of your heart chakra. És akkor most a szívmudrát fogjuk kipróbálni, mert már csináltunk, amikor összetesszük a két kezünket, és közvetlenül a szívünk elé tesszük. Very good. Well, this is the one that really helps you to connect to the heart, and this is why from all the hand positions, Sri Chinmoy recommended this one the most. Ez az a tartás, ami legjobban összekapcsol minket a szívünkkel, és éppen ezért az összes kéztartás közül Sri Chinmoy leginkább ezt javasolta. It will make your meditation be a little bit easier because it's already energizing this chakra, making it easier to access this chakra. Tehát ha így meditálunk, az megkönnyíti azt, hogy a szívcsakránkhoz hozzáférjünk, mert ez már energetizálja ezt a csakrát. And now let's do the exercise, the new exercise. És akkor most végezzük el az új gyakorlatot. Which will combine those two little tricks that we learned with concentration. Ami két kis trükköt, amit tanultunk, ötvözi a koncentrációval. But we're going to use a different object today. De ma egy más tárgyat fogunk használni a koncentrációhoz. It's a very special object. Ez egy nagyon különleges tárgy. Which is this interesting picture of Sri Chinmoy. Ez a nagyon különleges, érdekes kép Sri Chinmoyról. This is a picture of Sri Chinmoy in Samadhi.
Ez egy olyan fotó, ami Sri Chinmoy samadhi állapotában ábrázolja. Samadhi is a very, very high state of meditation. A samadhi egy nagyon magas meditációs állapot. It's actually the highest state of meditation. Igazából a legmagasabb meditációs állapot. Once you reach samadhi, it means you are completely one with the cosmic consciousness. Ha egyszer eléred a samadhit, az azt jelenti, hogy teljesen egy vagy a kozmikus tudattal. At that point, you're completely one with your soul, És ez azt is jelenti, hogy teljesen egy vagy a lelkeddel. which represents the divine reality. Ami az isteni valóságot képviseli. At that point, there's no more imperfections in your nature. Ezen a ponton már nincsen semmi tökéletlenség a természetedben, There's no more ego. nincsen ego, And you just manifest this peace, this light from the soul. és kinyilvánítod ezt a békét és a fényt a lelkedből. Since this is a very high state of meditation, you haven't seen people in this state very often. It's not very common. Mivel ez egy nagyon magas tudatállapot, ezért nem gyakran láthatunk embereket ilyen állapotban. And if you look at the face, it looks very striking, very different. És hogyha így az arcára néztek, akkor ez nagyon más, hogy néz ki, nagyon ilyen sokkoló. I wish the photo was a little bigger so people in the back could see, but I will explain. You can later come and take a closer look if you want. Örülnék, ha nagyobb lenne a kép, hogy hátul is jobban lássátok, de elmagyarázom, és később megnézhetitek közelebbről is. But you see something across the face, there's absolute relaxation. There's no tension in any point of the face. Az egyik dolog, amit láthattok az arcon, a teljes ellazultság, semmilyen feszülés nem látszik az arcon. The eyes also have this very interesting gaze. They are actually parallel. They are not meeting at any point. A szemeknek a tekintete is nagyon érdekes, mert teljesen párhuzamos, tehát a két szemnek a tekintete egyáltalán nem találkozik, a végtelenben néz. And this is interesting because it doesn't matter what you sit in the room, you have the feeling somehow the photo is looking at you. És ez nagyon érdekes, mert teljesen mindegy, hogy hol ülsz a teremben, úgy érzékeled, hogy pont rád néz, hogy téged követ. That's because the eyes are parallel, they're not looking at any particular point. És ez pont azért van, mert teljesen párhuzamosak a szemtengek, és egyetlen konkrét pontra sem tekintenek. And usually this is not something we can do. We can make our eyes cross like this, but not like that. És ez nem olyan dolog, amit általában könnyűszerrel meg tudnánk csinálni. Mindenki tudja keresztbe húzni a szemeit és bancsítani, de nem tudjuk őket eltávolítani egymástól. And then there's this very interesting expression. It's almost like a smile, but it's not really a smile. És van egy nagyon érdekes arckifejezése, ami majdnem olyan, mint egy mosoly, de nem is egészen mégsem mosoly. Which is very mysterious. We can't really tell what is this. Ami nagyon rejtélyes, és igazából nem tudjuk megmondani, hogy mi ez. It's a special emotion that can only be felt in that kind of state. Ez egy olyan különleges érzelmi állapot, amit csak ebben a tudatállapotban lehet megtapasztalni. So, for example, if you go to Japan, there's a very big statue of Buddha in Kamakura. Ha például ellátogattok Japánba, akkor Kamakurában van egy hatalmas Buddha szobor. And that was Sri Chinmoy's favorite statue, but I've been to that place more than 10 times. I love that statue. Sri Chinmoynak is ez volt a kedvenc szobra, és én is nagyon szeretem, több mint 10-szer voltam már ott. It really captures Buddha's highest meditation state. Ez nagyon jól megragadja Buddhának a legmagasabb meditatív állapotát. And people come from all over the world just to see that statue. És a világ minden tájáról jönnek ide emberek csak azért, hogy lássák ezt a szobrot. But the first thing I noticed in that statue is that the smile of the Buddha was exactly like this picture. De az első dolog, ami feltűnt nekem ezen a szobron, az az, hogy a Buddhának a mosolya az pont olyan, mint Sri Chinmoy ezen a képen. And they say
that's the mysterious smile of the Buddha, but actually this comes from this consciousness. És ugye úgy nevezik, hogy a Buddhának a rejtélyes mosolya, de valójában ez ebből a fajta tudatállapotból ered. So of course this is a picture of Sri Chinmoy, but it represents something else. Tehát természetesen ez Sri Chinmoynak egy képe, de ez képvisel valami teljesen más dolgot. It represents that consciousness of samadhi. Ez a samadhi tudatállapotát képviseli, Which is actually already inside each of us. amely valójában már ott van mindannyiunkban. Once we can go beyond the mind, beyond the ego, that's the reality that we have inside us. Ha egyszer túl tudunk lépni az elmén és az egón, akkor ez az a valóság, ami ott rejlik bennünk. Now that consciousness is covered by many levels and many layers of ignorance. Jelenleg ezt a tudatot sok-sok réteg tudatlanság fedi. But once we make progress in our spiritual life, those layers are removed, one by one. De ahogy előre haladunk a spirituális életünkbe, ezek a rétegek egyenként lekerülnek róla. And what remains in the end is this light of the soul. És a végén nem marad más, mint a léleknek ez a fénye. So although we cannot see inside ourselves, we can sometimes feel a glimpse of that consciousness. És bár nem tudunk igazán magunkba látni, néha mégis megérzünk egy kis pillantást ebből a tudatállapotból. So this exercise is a very powerful exercise because it can connect us to the highest source inside us. És ez a gyakorlat azért nagyon erőteljes gyakorlat, mert össze tud kapcsolni minket a saját legmélyebb forrásunkkal. And this picture can show us the way, what is this consciousness that we already have inside. És ez a kép megmutatja nekünk, hogy mi is az a tudat, ami már ott rejlik bennünk. In the end, it just becomes a mirror of your highest consciousness, of your higher self. Végül tulajdonképpen egy tükörré válik a saját legmagasabb tudatodnak, a legmagasabb önvalódnak. So if you can feel that consciousness inside you, it can be extremely powerful exercise. Tehát, hogyha érezni tudod magadban ezt a tudatot, akkor ez a gyakorlat nagyon erős lehet. So the way to concentrate is of course on the picture. Tehát most koncentrálunk természetesen a magára a képre. But like we did in the candle flame, you can choose a smaller point. De ahogy a gyertyalánggal is csináltuk, egy kisebb pontot választunk. And Sri Chinmoy recommended the third eye of the picture. És Sri Chinmoy azt javasolta, hogy a képnek a harmadik szemére koncentráljunk. And if it's too hard to choose this point, you can just concentrate on the picture as a whole. Hogyha túl nehéznek érzitek ezt a pontot választani, akkor koncentrálhattok a kép egészére. So we will do this now together for about 7 minutes. Most együtt fogjuk ezt a gyakorlatot végezni körülbelül 7 percig. And we're going to incorporate the two tricks we learned today. És beépítjük azt a két trükköt, amit ma tanultunk. The hand positions. A kéztartásokat. You can choose any of those. Bármelyiket választhatjátok. And then the concentration, starting from the heart. És utána a szívből kiinduló koncentrációt. And exiting your body to the third eye. Amelyik a harmadik szemen keresztül távozik a testetekből. And connecting to the object. És hozzá kapcsolat a koncentráció tárgyához. So those two tricks you can do at home when you meditate as well. Ezt a két trükköt, ezt otthon is használhatjátok, amikor meditáltok. If you use a candle flame, you can do the same thing. You concentrate on the heart and connect it to the candle flame. Ha például egy gyertyalángot használtok, ugyanúgy használhatjátok ezt a trükköt, hogy a szívetekből koncentráltok, és a harmadik szemen keresztül kapcsolódtok a gyertyához. Alright, so now let's start by sitting straight. Akkor kezdjük úgy, hogy egyenesen ülünk. And
Okay, now we will focus on our breath. For that part, you can close your eyes. És összpontosítsunk a légzésünkre, behunyhatjuk a szemünket. And just breathe in and out very peacefully, very slowly. És nagyon békésen és lassan lélegezzünk. Try to make your breath so slow, so peaceful that if you had a thread in front of your nose, it wouldn't move as you breathe in and out. Próbáld a lélegzetedet annyira megnyugtatni és lelassítani, hogyha egy szál lógna az orrod hegyéről, az meg sem moccanjon, mikor ki és belélegzel. Now let's choose one of the hand positions. Most válasszuk ki az egyik kéztartást. And we'll begin by chanting Om 3 times. És az Om háromszori ismétlésével kezdünk. Now you can open your eyes and imagine that your concentration starts from your heart center. Nyissátok ki a szemeteket, és képzeljétek el, hogy a koncentrációtok a szívközpontotokból indul ki. It goes up to the third eye from your heart, going through the spine. A szívetekből, a gerinc mentén haladva, följut a harmadik szemetekhez. And then it connects to the picture. És utána összekapcsol benneteket a képpel. At the same time, you try to keep your mind very peaceful, very quiet. Közben az elméteket próbáljátok nagyon nyugodtnak és csendesnek tartani. If any thought comes, just throw the thought inside the picture. Imagine it disappears inside the picture. Ha jön bármi gondolat, hajítsátok bele a képbe. Képzeljétek el, ahogy eltűnik a képben.
Good. So this is excellent exercise. We'll also try again in the future. Ez is egy remek gyakorlat arra, hogy a jövőben kipróbáljátok. And now a few more things to make your meditation easier at home. És megemlítenék még néhány dolgot, ami megkönnyíti az otthoni meditációt. I said I was going to talk about my clothes, and this is the time. Mondtam, hogy beszélni fogok a ruhámról, és ez a megfelelő alkalom. There's something that can help your meditation if you choose a set of clothes that you only use for meditation. Az segít, hogyha választasz egy öltözett ruhát, amit csak a meditációra használsz. And also colors have a meaning. És a színeknek is van jelentősége. And the color white symbolizes peace, symbolizes light, symbolizes purity. És a fehér szín az békét, tisztaságot és fényt jelent. So this is something very subtle, is a very tiny help. Ez valami nagyon finom kis apró segítség. But in the beginning, everything that you can do to help your meditation, it will make an impact. De kezdetben minden apró dolog, amit meg tudsz tenni ahhoz, hogy segítse a meditációdat, annak hatása van. So at home, if you have a set of clothes that you only use for meditation, that will make it a little easier. Tehát, hogyha van otthon egy váltásruhád, amit csak a meditációra használsz, az egy kicsit megkönnyíti ezt. And if you wear light colors, that also will make it a little bit easier. És hogyha világos színeket hordasz, az is egy kicsit megkönnyíti. So another important thing is to choose the right place for your meditation. A másik fontos dolog, hogy egy megfelelő helyet választunk a meditációhoz. When you look at your home, that's probably a good spot for meditation. Ha körülnézel az otthonodban, akkor valószínűleg lesz ott egy jó hely a meditációra. It can be very small. Lehet egészen kicsi. But you should use that space just for meditation. De ezt a helyet csak meditációra kell használjad. And then you can create what we did here. You make a little shrine. És aztán ti is létrehozhattok valamit, amit itt is csináltunk, egy kis oltárt. You decorate that place. Földíszítetek egy ilyen helyet. With nice fabric, with candles, with incense, which is also good. Valami szép textíliával, gyertyával, füstölővel, virággal. And incense also helps to purify the atmosphere. A füstölő az abban is segít, hogy megtisztítsa a légkört. It has a very good effect in the atmosphere, so when you meditate, it also inspires you. Tehát nagyon jó hatással van a légkörre, és amikor meditálsz, ez is inspirál téged. But once you make that place special, once you sit in front of that place, something will already inspire you. Tehát ha kialakítod ezt a különleges helyet, akkor amikor leülsz oda, az már rögtön inspirál. That's why we have temples. Temples are places that inspire us to search for something inside us. Ezért vannak szentélyek, mert ezek arra inspirálnak, hogy belül keressünk valamit. But you can create your own personal temple at home. De megteremthetitek a saját személyes szentélyeteket otthon. And the more you meditate in that place, the more energy you carry. És minél többet meditáltok azon a helyen, annál több energiát fogsz hordozni. Sometimes you just sit in front of the place and already you feel meditation is started. Van, hogy egyszerűen, amikor leülsz erre a helyre, érzed, hogy a meditáció elkezdődik. But it has to be somewhere neutral. There are some places that are not very good. De ennek egy semleges helynek kell lenni. Vannak olyan helyek, amik nem igazán jók. I started my meditation at home in the kitchen. Én otthon a meditációmat a konyhában kezdtem. I felt it was very peaceful there. Úgy éreztem, ott nagyon békés. But that particular day, I had a piece of chocolate cake on the side.
De azon a bizonyos napon ott mellette oda volt téve egy szelet csokitorta. And after 5 minutes something strange happened. My head started to turn. És 5 perc múlva valami furcsa dolog történt, a fejem elkezdett eltekeredni. So instead of the candle flame, I was meditating on the chocolate cake. És a gyertyalánk helyett már a csokitortára meditáltam. So the kitchen is dangerous. Tehát a konyha elég veszélyes. It's usually better to choose a place in the living room or in the bedroom. Általában jobb, hogyha a nappaliban vagy a hálószobában választunk egy helyet. But it should not have any distractions around. De nem jó, ha bármi figyelem elterelő dolog van a környéken. And the second thing is how long do you meditate or how to keep track of the time. A másik dolog, hogy milyen sokáig meditáljunk, és hogy tudjuk figyelni, hogy mennyi időt töltünk ki. In the beginning it's good if you can meditate for 10 to 15 minutes in the morning. Kezdetben nagyon jó, hogyha reggel tudsz meditálni 10 vagy 15 percet. And if you do in the evening, it doesn't have to be as long, it can be a little shorter. És hogyha este is megismétled, annak nem kell ilyen hosszúnak lenni, az lehet kicsit rövidebb. But it's very hard to tell how long you've been meditating. That's a tricky thing. De elég nehéz megmondani, hogy igazából mennyi ideje meditálsz, ez a trükkös dolog. So you can use a clock. Tehát használhatsz hozzá egy órát. A timer. Egy ilyen visszaszámlálós órát. Don't do what I did in the beginning. Azt ne csináljátok, amit én csináltam kezdetben. I put the clock beside the candle flame. Az órát oda tettem a gyertya mellé. Because I said, oh, then I know when the time is done, I can stop. Mert gondoltam, hogy akkor majd látom, hogy mikor van vége az időnek, mikor telt le, és akkor abba hagyom. But it was similar to the cake. De ez olyan volt, mint a torta. After 2 minutes, I was looking at the clock. Oh, I think it's over. Oh, only 2 minutes. 2 perc után már az órára néztem, szerintem már vége. Még csak 2 perc. And then little later, said, oh, I'm sure it's over 10 minutes now. And I looked, only 5 minutes. Aztán azt mondtam kicsit később, már biztos több mint 10 perc. Ránéztem, még csak 5 perc. So, if you have an alarm, you put in your pocket, you leave it beside you, you don't have to think about the time. Tehát ha beállítasz egy ilyen ébresztő órát, és beteszed a zsebedbe, vagy valahova félre oldalra, és nem foglalkozol az idővel. And if you have a phone, it has the nice vibrate feature. Lehet egy telefon, aminek van valami jó kis vibráló beállítása. So you just hear the bzz, bzz, and you know, time is up. És csak ezt a bzzzt hallod, és akkor tudod, hogy már az idő lejárt. But if you're having a good meditation, you can also, of course, continue. You don't have to stop at the time. De ha jó a meditációd, akkor persze folytathatod, és nem muszáj akkor abba hagyni. But usually in the beginning, when the bzz, bzz rings, that's, oh, thank God, I can stop. De kezdetben általában inkább az fordul elő, hogy amikor hallod a berengést, akkor azt mondod, hál' Istennek, végre abba hagyhatom. If you use an alarm also, you can gauge how much progress you're making. Hogyha használsz egy ilyen időmérő funkciót, akkor fel tudod mérni, hogy haladsz. 10 to 15 minutes in the beginning is quite a lot. Kezdetben a 10 vagy 15 perc az elég sok. But after a few weeks, it will become easy. De pár hét után ez már könnyű lesz. Then you can add 5 minutes to your meditation. És akkor meghosszabbíthatod a meditációdat 5 perccel. And like that, you make progress. És így módon előre haladsz. So it's better to have a shorter but intense meditation than just daydreaming for half an hour. Jobb, hogyha egy rövidebb, de intenzív meditációd van, mint hogyha csak álmodozol hosszú ideig. That's why this kind of exercise with the eyes open is very good, because it keeps you focused. Azért jó az ilyen nyitott szemes gyakorlat, mert így fókuszált maradsz. It's hard to daydream when you have your eyes open. Nehezebb nyitott szemmel álmodozni. So with these tips, it will make your meditation a little easier.
Ezekkel a tippekkel kicsit könnyebbé teheted a meditációdat. I also mentioned the diet. If you want to try the vegetarian diet, that can also help you. És mint említettem az étrendet, ha gondoljátok, hogy kipróbáljátok a vegetáriánus étrendet, az is segíteni fog. Sometimes there's a little confusion what it means to have a vegetarian diet. Néha van ebben némi zavar, hogy mit is jelent a vegetáriánus étrend. What can I eat? Mit is ehetek? To make it very easy. Hogy egyszerűvé tegyem. Don't eat anything that can escape from you. Ne egyél semmi olyat, ami elmenekülhetne tőled. Flying, swimming, crawling. Repülő, úszó vagy mászó dolgokat. So everything else you can eat. For example, you can drink milk, cheese, dairy products, eggs, that's all fine. Minden mást megehetsz, például ihatsz tejet, ehetsz tejtermékeket, vagy tojást. So it's actually quite easy to follow this kind of diet. Tehát tulajdonképpen egész könnyű ezt az étrendet követni. And this, after a few weeks, will have an impact in your meditation. You feel your meditation become a little lighter, a little easier. És néhány hét után ennek hatása lesz a meditációdra. Érezni fogod, hogy a meditációd kicsit könnyedebb és egyszerűbb. And the last thing is if you can incorporate physical fitness or activities during the week. És az utolsó dolog, hogyha a heti életedbe be tudod építeni a fizikai fittséget. You don't have to be a super athlete, but if you keep yourself fit, this also will help your meditation. Nem kell versenysportolónak lenned, de hogyha foglalkozol avval, hogy fitten tartsd magad, az segít a meditációdban. And this is something very unique about Sri Chinmoy. He was always talking about this very important aspect of meditation, to keep your body in good condition. És ez is különleges Sri Chinmoyban, hogy ő mindig hangsúlyozta, hogy segít a meditációdban, hogyha a fizikai testedet is jó kondícióban tudod tartani. He didn't talk about that, but he also practiced what he was talking about. És nem csak beszélt róla, hanem ő gyakorolta is, amiről beszélt. So in his life he ran many marathons. Élete során számos maratont futott. And a few ultra marathons. És néhány ultramaratont is. And he created what is today the longest race in the world. És ő hozta létre azt a versenyt, ami a világon ma a leghosszabb verseny. Which is about 5,000 kilometers. Ami megközelítőleg 5000 kilométer. And it goes around a block in Jamaica, Queens, in New York. És ez a verseny New Yorkban, Jamaicában egy háztömb körül zajlik. And you have to finish this race under 52 days. És ezt a versenyt 52 napon belül kell befejezni. Which means running about 100 kilometers every day. Ami azt jelenti, hogy nagyjából 100 kilométert kell futni naponta. And I have many friends who have done this race, and you look at them, they don't look especially fit or like super athletes, they look normal. És van jó pár barátom, aki teljesítette ezt a versenyt, és ha rájuk nézel, nem tűnnek valami szuper sportolónak, elég átlagos embernek látszanak. But for this kind of race, meditation helps a lot. De az e fajta versenyhez a meditáció nagyon sokat segít. Because the mind will tell you, oh, you cannot do this is impossible. Mert így nem mondja az elmék, hogy nem tudod ezt megtenni, ez lehetetlen. But then you realize you have more capacity than your mind is telling you. Mert rájössz, hogy sokkal több képességed van, mint amit az elméd mond. And this is the importance of being active. It always shows us we have more capacity than our mind believes. És ez is egy fontos része annak, hogy aktívak legyünk, hogy rájöjjünk arra, hogy sokkal nagyobb képesség rejlik bennünk, mint amit az elménk mond. And if you do long distance events, either swimming or cycling or running, you feel this is something very important. You have to transcend the mind to reach your goal. És hogyha hosszú távú versenyeken veszel részt, akár futás, úszás vagy bicikli, akkor
ezt kell csinálni, hogy ráébredj, hogy többet meg tudsz tenni, mint amit az elméd mond. So you see, that's all these different things I'm talking about. They connect to the spiritual life. Tehát ez a sok dolog, amiről beszélek, ez mind kapcsolódik a spirituális élethez.